Bacula Honoró vagyok, a Sepső-SK középpályása. Barton Mátyás vagyok, a Sepső-SK kapusa, és ez itt a Király jellemző. Ki hiszi magát jobbnak a valóságban? Ez biztos te vagy. Kicsi vagy. Ki panaszkodik többet edzésen? Ez is. Én. Edz többet titokban? Ez. Na. Remény. Nem tudom, kit akar marasztalni edzések után mindig. Kell fejlődni mindig. Hát ez biztos. Ki nézi többet magát a tükörben? Én. Egyértelmű. Ki felejti el gyorsabban a hibáit? Ez nem így van, de jó. Nek jobb a zenei ízlése? A 80-as évek zánik kell. Annál jobb nincs. Ki felejti el megírni a házit? De várjunk. Ki nem ír egyáltalán, hogy elfelejti, ki nem ír. Én írok, csak valamikor elfelejtem. Ki a jobb tanuló? Ki sértődik meg könnyebben? Nem akarok oda nézni, de Mindegy, mit mondasz. Ki kell fel nehezebben reggel? Ki tölt több időt telefonon? azért megnézném a heti jelentését, hogy a napi átlag. Ki nevet el előbb egy komoly helyzetet? Hát ez nincs, hogy előbb itt mindig egyszerre, mert Bluetooth-on működik a dolog. Nem, az nem igaz. De igen. Egyértelmű itt a válasz. Ki felejt el visszaírni? Hát persze. Én mindig hamar visszaírok neked. Ki eszik többet edzés után? Hát nem igaz. Jó. Ki a viccesebb? Egyértelmű. De azért ne is gondolkodj szerintem. Ki a jobb FIFA-ban? Kövessetek minket Instagramon és TikTokon is. És iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra is.